Az más miatt van. miatt van, bazd. Hát meg azt, hogy nincs rajta az árnyék, srác. Hát persze, hát le kell földelni, apu. Az előbb jobban nézett. Figyelj, de mit nem értesz? Na, hát tudjátok be valahol. Szépen. Ez van, Na, Dani? Mit szólsz hozzá? Halk is le előttem. Teljesen üdvön volt. Akkor jó. És így bújt. Az most mindegy, bazd meg. Ez az. Játsszál? Hát ez hülye, bazd meg. Még be kell tudni ezt a szart. Vigyázzatok, nehogy valami ráessen, bazd meg, mert nincs több, gondolom. Ennyi. Jó az. Hány pont az micsoda? Ne, az, hogy nincs mínusz 6 decibel levéve. Az ilyen gépfort. Hát többet. Akkor csináljuk meg azt, hogy tanuljuk ezt abba. Ja, nézzük a kb. Mikor tudtam be az elemet, 8-kor. A pedált. 8-kor. Hát hol a pedál? De mi jöttök a táppal? Hát az simán beköti a tápot, azt csán. Twitch-en olló levágja róla szól. Jó. Kell az elem? Hát szerintem rakjátok vissza a tokba a dolgokat, nem? Kezdjük inkább úgy. Mindjárt lesz már ezért. De én Tud már hozzám ezért, ez... nem látja a felvétel a tévét, bazd meg. Már nyom hát, ezt nyom hátra, bazd a srác. Hát csak hogy ne legyen pont az útban. Felvétel. Dani, ott van egy határmos Jack, hozták még egyet. Lóborból. Jöjj! Nem az, csak Nem az egy a fele. De bazd meg, hol van? Ez a miénk? Nem, de hozd ki egy cikk. Itt nem azok vannak, itt izék vannak. Ott Canonok. van egy rakat kábel. Valami. De ezek Canonok, bazd meg. Akkor hozz ki te! Bal fölül. Én nem nyúlok hozzá, bazd meg. Na. Azok Canonok, most mondom. És az mit jelent? Hát izé az hang, vagy mikrofon. 6-3-as, bazd meg, ott van. Nem csak izére van. De miért nem szóltál nekem, bazd meg? Én hoztam volna otthonról mindenféle fasságot. Nem tudtam, hogy itt szerelni fogunk, bazd meg. Hát figyelj! Ja, azért nincs, mert meghívoztam. Na, hát akkor meg mit ugatsz már megint, bazd meg? És már nem tudom, mit csinálni. De azért ugad, bazd meg, az megy. Az megy. Csolva. Nézzük, mit tud ez a retek. Ja, gerjezd be! Tapos már egy kicsit. Gerjezd be! A pedálra nem a gyűjt állítod, mit állítasz? Ja, nem, most volt belőkve, várjál, most volt, jó? Csutkára tekersz mindent, akkor begerjed. Pont most vettem én is egy drillit, csak ilyen analóg drillit építettem a haverommal. Rászatálni kell, bazd meg, várjál. Ráfam ritmussal